Az egyik asztalon bizonyítványok és oklevelek, a másikon jutalomkönyvek sorakoztak Máté Szalkán. A szakképzési centrum Déri Miksa technikumában hozták a zászlót a fiatalok, itt is elérkezett az év vége. 153 végzős másodéves tanulónk volt, és az öt iskolánkból mind az ötben vannak úgymond érintettségek. A 153-ból a mostani adataink szerint 122 végbizonyítvány kapó tanulónk van. Sajnos a lemorzsolódás az minden esetben az ő esetükben indokolt. Nagyon sokan családi és egyéb körülmények miatt kénytelenek voltak a képzést félbehagyni és munkát vállalni azért, hogy tudják segíteni az otthoniakat. Sokan vannak olyanok, akiknek a bizonyítványát talán lehetett látni az asztalon, és akik nem tudtak eljönni, mert ők már dolgoznak. Úgyhogy én azt gondolom, hogy egy sikeres, eredményekben jócskán bővelkedő tanéven vagyunk túl. 10 szakmában, 8 ágazatban szereztek képesítéseket a tanulóink. Nagyon változatos volt a képzési kínálat. A fiúk főleg villanyszerelő, rendszergazda, autószerelő és karosszéria lakatos szakmát választottak. A lányok viszont kicsit más irányban gondolkodtak. Kozmetikusi technikus végzettséget szerzek most idén, és a két évem az eleinte eléggé bizonytalan volt, de ma így vége felé nagyon beilleszkedtünk, és rettentően hálásak vagyunk Magyarországnak, hogy befogadtak minket, úgyhogy végére már tényleg nagyon jó volt. Én Kárpátaljáról jöttem, ugye, mezőkaszonyból, és ugye hallottuk, mert ugye szoktak az iskolákba járni, bemutatni iskolákat, és ott hallottam erről az iskoláról, és ugye én nagyon szeretek főzni, így nem is volt kérdéses, hogy akkor ide szeretnék jönni, és még nem tudtuk, hogy hova, mert ugye mi azt hittük, hogy ugye Máté Szalka, és végül Nyírbátorban lett a kollégium, és Nagykállóban pedig az iskola, de nem bántam igazából, nagyon szerettem ott lenni. A fiatalok azzal, hogy Magyarországon és Máté Szalkán tanulhattak, sok esetben nem csak szakmát kaptak, hanem lehetőséget is egy új életre. Különösen igaz ez a most ballagó évfolyamra, de a határon átívelő kapcsolat már 2018-tól működik. Akkor még nem tudtuk nyilván azt, hogy 22-ben kitör a háború. És 22 óta nyugodtan mondhatjuk azt, hogy főleg a fiúk esetében ennek a rendszernek és annak, hogy itt tudnak tanulni Magyarországon a 16 évnél idősebb fiúk, és itt szerezhetnek szakképesítést, ennek életmentő funkciója is van, sajnos. Mert látjuk azt, hogy egyre durvul az ukrajnai helyzet, ahogy a háborús válság elmélyül, és így nagyon sokan fiatalok, idősebbek, egyaránt férfiak itt találnak munkát, lehetőséget ahhoz, hogy túléljenek. A közös rendszer további hatékony működéséhez azonban fontos, hogy a szakképzési centrum folyamatosan fejlődjön, kínálatával, módszereivel és eszközparkjával lépést tartson a kor elvárásaival. A Máté Szalkai Szakképzési Centrum megújítása, megújulása, gyakorlatközpontúságát, azon keresztül is segítjük, hogy néhány héttel ezelőtt jelentettük be azt, hogy a 21. századi szakképzési programból 7,5 milliárd forinttal támogatjuk szakképzési centrum megújítását, és egy másik nagyon fontos küldetést helyeztünk a Máté Szalkai Szakképzési Centrumra, ez pedig a Kárpát-medencei szakképzésnek a megerősítése, amelynek az egyik legjobb példája, amely Kárpátalja, és itt a Máté Szalkai Szakképzési Centrum között van, hiszen mi azt szeretnénk, hogy a megújult szakképzés, a megújult magyar szakképzés sikere egyaránt legyen elérhető Kárpátalján, Erdélyben, Székelyföldön, Délvidéken és a Felvidéken is. A nem szokványos évzárót különleges ünnepi műsor is színesítette. Jaj, de sokat áztam, fáztam alatta.